Egy külföldi szakmai gyakorlathoz megfelelő flexibilitás és adaptabilitás kell. Ebbe ugye az emberek első körben nem szoktak belegondolni, hogy erre tényleg szükség van. Én ezzel már az első hetemen szembesültem, amikor a vállalatnál az a belső irodai szoftver az csak szlovén nyelven működött, úgyhogy ahhoz, hogy el tudjam végezni a munkámat, kénytelen voltam megtanulni az egész zsargont szlovénül, ugyanis a feladatköröm az ilyen értékesítési elemzések készítése volt. Hát egy pár hétig eltartott, de igazából nagyon hamar hozzászokik az ember, és abszolút meg voltak elégedve velem, még így is, úgyhogy ez mindenképpen egy ilyen pozitív élmény, plusz amikor az ember azzal szembesül, hogy kézzel-lábbal kell mutogatni a munkatársaknak, az is egy ilyen, visszagondolva egy ilyen pozitív élmény. Amikor jelentkeztem szakmai gyakorlatra, már akkor is egy kicsit bántam, hogy nem lehetek része a helyi irodának, ugyanis akkor kezdődött meg az alapítás, és sokat gondolkoztam a gyakorlatom alatt, hogy mit tegyek, és végül úgy döntöttem, hogy ez egy olyan élmény, amit nem lehet kihagyni, és biztos, hogy bántam volna, hogyha nem csatlakozok. Nyilván áldozatokkal jár egy vezetői év, főleg most már a második vezetői év, de úgy gondolom, hogy sokkal nagyobb értéke van ezeknek a tapasztalatoknak, mint hogy beüljek egy unalmas órára, és ezeket tényleg a gyakorlatban megtapasztalom, amit a későbbiekben sokkal jobban hasznosíthatok, mint mondjuk bármi, amit az órán tanulok.